itt engedélyezve van, hogy screen-es Audi, már eddig is engedélyezve volt. Hát de... És akkor ebből mikor fog hajlandó kilépni? De a dinálok akkor nem fogsz hallani engem. Vagy így is hallasz. Ott mutatja, hogy hallasz. Alakul ez, na. Szóval. És akkor végül is ide visszatér, még mindig hallasz-e? Utolsó. Hallasz? Igen. És akkor rekordolva is van. Erről levágjuk az első 10 perc bénázást. Szóval az István kért meg, hogy mutassam be ezt az előadást, amit Athénban adtam elő a DevTazen, mert vannak benne újdonságok, meg érdekességek. Ahogy PP mondta, small core, ez az egyszoros összefoglalása az előadásnak. Sziasztok, etjük a pizzát. A hosszabb változatát meg elmondom. Szóval, úgy kezdtem Athénban is, bár István azt mondta, hogy ne így kezdjem, hogy ki legózik, vagy a gyereke legózik, a gyermekkorában legózott, rengetegen vagytok, ez pont ugyanígy volt Athénban is, de mégse így vesszük a legót, vagy hát időnként igen, tehát vannak ilyen boltok, ahol a hiányzó darabokat megveszed, de azért alapvetően nem így veszed meg a legót, mert ez gáz lenne, hanem veszel valamilyen legó készletet. De miért veszel legó készletet? Valakinek van ötlete, hogy miért veszel legó készletet? Marketing, itt akarjuk hasznot csinálni. Ez a Lego szempontjából így van, de a te szempontodból miért veszel Lego készletet? Aha. Például. Valami cél érdekében. Valami cél érdekében. Így, például. Ja. Na hát, amiket én összegyűjtöttem, az az, hogy inspirációt kapsz, nem biztos, hogy neked eszedbe jut, hogy pont egy ilyen bőröndöt kéne csinálni pont így, de ez így inspirál arra, hogy mit lehet ebből kihozni, mert egyébként ezek tök átlagos Lego darabok, bármit lehet belőle csinálni. Sokkal kevesebb munkabefektetés szükséges ahhoz, hogy ebből csinálj egy Lego bőröndöt, mert ott van leírás, leírja, hogy mit kell csinálni, ki vannak válogatva az elemek, hogy ebből kell csinálni, vagy egy ilyen recept a dobozban, amivel lehet állítani ezt a bőröndöt. Úgyhogy így sokkal kevesebb munka van vele, emiatt sokkal kevesebb szakértelem is kell, mert nem neked kell megsejteni, hogy kb. Milyen elemeket kéne kiválasztani, hogy pont ez a bőröndforma kirakható legyen, úgyhogy ezért már ez a szakértelmet is némileg meg tudod spórolni, vagy hát lehet skippelni, meg az időben is sokkal jobb, mert ugye még ha lenne szakértelmed, meg bele is akarnád fektetni az időt, meg magadtól kitalálnád, még akkor is egy csomó idő lenne összevadászni az összes elemet, és beszerezni, és utána meg kitalálni, hogy hogy legyen, de itt már valaki kitalálta neked, és hát pénzt is spórolsz, mert azért, hogyha egyenként meg akarnád venni az összes darabot a Lego boltba, iszonyú drága lenne ahhoz képest, amennyibe egy ilyen kerül. A te szempontodból, hát ez attól függ, milyen készletet veszel. Nem ezért veszek, de ha próbáld meg ezt a 184 darabot egyenként a Lego shopból kiválogatni, mennyibe kerülne azt úgy házhoz szállítatni, vagy nem tudom, elmenni érte, vagy megvenni egészen. Nem ide tartozik, de a öcsém, kiszúrt azt, hogy a Legónak van egy ilyen reklamációs izéje, és ott beírott, hogy melyik készletből mit hiányoznak, és feladott, és elküldött. Mi is szereztünk már így elemet, igen, hogy véletlenül hiányzott belőle. Én kitaláltam, hogy és elküldött, és elküldött. Jó, magyar vésztus. Mi használtan vettünk készletet, és abból hiányzott 3-4 darab, és azt majd így sok ismerős már a Facebookon, akkor így egy teljes is meg tudsz szerezni, mert mindenki csak egy reklamálásból. Na, szóval ezért veszel Lego készletet, de nektek nem kell, vagy hát egy valakinek nem kell megvenni ezt a Lego készletet, mert ezzel fog hazamenni. Csak szeretném majd az aktív részvételt támogatni ezzel. Úgyhogy ezért sem kell Lego készletet venni. Aki itt van, és nem a felvételről nézi, az ezt viszi haza. De mindjárt kiderül, hogy ez hogy kapcsolódik a mai témához. Szóval én Hojcsi Gábor vagyok, ez a saját kitalálmányú job description-om, hogy Full Stack Community Organizer, ami az esemény szervezéstől kezdve a social médián keresztül a
a AI kódfejlesztésig, nem tudom, minden tartalmaz. Rengeteg vezető csapatban vagyok benne, a Drupal Core-ban, a CMS-ben, a globális Drupal Leadership-ben, meg a DevTaste-ben, 23 éve vagyok a Drupal Core-ban, és egyébként egy magániskolának is az egyik társalapítója vagyok, és ezen kívül, amikor szabadidőm van, akkor amatőr musical színész vagyok, ezen a színpadon szoktam fellépni egy ifjú társulattal, Vácon, és ha valaki családjával szeretne egy szuper gyerekdarabot megtekinteni, akkor a hónap végén Nagymaroson adjuk elő a Kis Herceg című musicalt, ami nagyon profi, én vagyok benne a pilóta, és utána még júniusban lépek fel a Kovács Robival, a Kölyök időből, az ő társulatával, több helyen is, Városligetben, meg Gyöngyösen, azt hiszem, és aztán még júliusban lépek fel Vácon a Dunakanyar Színházban, így Szögletű Kerekerdővel, mint oroszlán. Úgyhogy, de még oroszlánnak nem láttatok engem, csak fenyőfának, de most oroszlán vagyok. Úgyhogy többek között ezzel is foglalkozom rengeteg rendelkezésre a szabadidőmben, de térjünk vissza a legókat. Bruckner Siegfried, igen. Kivénhet cirkuszi oroszlán. Lószerafin is nagyon menő, de Bruckner Siegfried, na, csak nem. Tök jó. Mind a két musical szuper, szóval, hogyha ráértek, akkor gyertek, majd adok dátumokat, ha valakit érdekel. De térjünk vissza a Legóra, szóval ez a 9 éves lányomnak a Lego embergyűjteményének egy nagyon kicsi része, és ez is ugye rengeteg készletből van, és úgy rakta össze, mert hát nem csak azt tudjuk egy ilyen készlettel csinálni, hogy megcsináljuk belőle azt, ami jött, hanem utána tudunk belőle bármi mást is alkotni, és hát ez fog oda kapcsolni minket, ahova tartunk. Szóval ki az, aki itt a szobában már épített valamit, vagy jelenleg épít valamit a Drupal CMS-sel, konkrétan nem a Drupal-lal, hanem a Drupal CMS nevű cuccal. Senki? Jó. Akkor annyira nem kell. Ki az, aki már egyáltalán kipróbálta bármennyire is? Jó? 3-an? Jó? 4-en? És az utóbbi 8 hétben inkább, nem 4 hétben, 8 hétben valaki? Nem? Jó, mert aki már kipróbálta, de nem az utóbbi 8 hétben, az nagyon sok mindenről lemaradt, úgyhogy neki egy csomó újdonság lesz. Szóval a Drupal ugye 25 éves, de ennek a történetnek a leghosszabb részében nagyon próbált mindenkinek megfelelni, hogy ez az egy termék mindenkinek, és mindenkinek jó akart lenni. És ugye például a Drupal 8-ban két irányba próbált nagyon nyomulni, az egyik ez a fejlesztőknek menjünk a Symfonyra, meg a Composerre, és hát egyik sem sikerült elég jól, és aztán menjünk a marketereknek a Quick Editre, meg a Responsive Preview-ra, amiből egyik sem sikerült egész jól. Úgyhogy elindultunk mindenféle irányokba, de igazából egyik sem sikerült annyira, hogy szerettük volna, mert ez tök nehéz. A Quick Editet azt azóta ugye ki is szedtük a Drupal Core-ból, ez egy ilyen olyan eszköz volt, amiben a jobb felső sarokban volt egy edit gomb, arra ráklikkeltél, akkor ilyen in-place editing volt a tartalomhoz, hogy megnyithattad a címét, a tartalomnak meg a szövegeket, és ott szerkeszthetted. Ez benne volt a Drupal Core-ban, de most már nincs. A Responsive Preview meg szerintem 1 évet dolgoztunk legalább az Acquia-nál, és soha nem került be a Drupal Core-ba. Ez meg arról szólt, hogy megcsinálod az oldalt, és aztán volt egy ilyen preview előnézet szolgáltatás, amin kiválaszthattad, hogy milyen képernyő méretben szeretnéd az előnézetet megtekinteni. De ugye a developerek azt mondták, hogy mi a búbánatnak rakjuk ezt be egy CMS-be, amikor a böngészőben van egy ilyen developer tool, hogy néz ez ki különböző képernyő méretekben. Az összes konkurensünknek van ilyen feature-je, nekünk nincs, mert ez egy developer tool. Szóval minden közönségnek megfelelni piszakul nehéz, és hát nem is sikerült. Úgyhogy ez nem egy jó választás volt, de azért azt is szerintem elmondhatjuk, hogy ez nem teljesen igaz, hogy egyetlen egy ilyen csomag volt, amivel megpróbáltunk megfelelni, mert rengeteg ilyen csomag volt, amit disztribúcióknak hívunk, ugye, amik ilyen specializált termékek, amik a Drupal Core-ra épülnek. Nem tudom, ki az, aki használt ilyen disztribúciót. Oké, nagyon jó. Ki az, aki boldog volt attól, amit használt? Jó, hát ez meglep, mert ez még mindig használtok el, vagy bevált-e, amit használtok?
Jó, nagyjából jó. Azért annyira nem. Jó. Szóval iszonyú sok ilyen disztribúció van, nem gondolnád, hogy 1500 disztribúció van elvileg. De hát ebből van egy csomó ilyen, ami teljesen nagyon jó volt valamikor, de már így elhalt. Volt az Open Atrium például, ami egy ilyen intranet volt, nagyon dizájnos volt, szuperül működött, senki nem csinálja, teljesen meghalt. Volt ez a Hostmaster, ami egy webhosting backend, amivel Drupal szájtokat lehetett menedzselni, ez is elhalt. Ez az Eager, az volt a neve korábban, hogy Eager, aki már nagyon régóta Drupalozik. Volt ez a Panoply, amit nagyjából megpróbálnak fejleszteni, de azért nem annyira használják. Ez ugye pont egy ilyen layout cucc volt, a panelsre építve. Volt ez az Opinio LMS, ami ugye egy Learning Management Solution, ez egy ilyen oktató cucc, de ez is széthalt. Hogy? Hát egy-két éve próbálták feléleszteni, de nagyon ilyen alfa állapotban leledzik. Lehet, de nincsen online a boros, de majd felvételről vitatkozik ezzel a kérdéssel. Van egy-két olyan distro, ami még úgy nagyjából el van, a Thunder például tök jól megy, vannak új release-ek, meg minden ilyesmi, és szerintem az valamennyire sikerülnek tekinthető. Van a Converse Kickstart, amit tökre jól hasít, teljesen újraépítették modern alapokra, nemrég tök jól működik. Van az Open Social, amit szuperül menedzselnek, és arra ugye egy egész cég épül, ugye van mögötte pénz. Van a FarmOS, ami eszméletlen, hogy Drupalon megy, és aktív, és mindig működik, ami konkrétan egy konkrét farmnak a menedzselésére szolgál, hogy növényeket ültetsz el, és melyik növényt hova ültetted el, és mikor, és mi lesz belőle, és ezeket lehet vele menedzselni. Ez a FarmOS Drupalon, és aktív, és működik, és új release-ek vannak, és kész. Tehát, hogy eszméletlen, szerintem. Tehát, hogy azért ez így látszik, hogy a Drupalt kb. Bármire lehet használni a webhosting managementen keresztül, a learning managementen, meg a konkrét elültetett növények kezeléséig. Úgyhogy azért volt itt egy ilyen ötlet, de hát itt kérdeztem, hogy ki használja és ki boldog. Nem volt azért mindenki boldog, de itt meglepően sokan voltak, akik boldogok. Minden esetre azért meglepő, mert általában ezek a problémák, a Athénban is ezek a problémák merültek fel, hogy elég el kell köteleződni egy ilyen distro felé, mert ezt feltelepíted, utána piszakul nehéz letelepíteni. A testszabásra tök nehéz, mert egy csomó mindent eldönt helyetted, és akkor emellé kell valahogy beépíteni valamit, felülírni dolgokat nehéz, kiszedni a felét nagyon nehéz, és ami még rosszabb az az, hogy nagyon sokszor egyszerűen elhagyja a menedzsment a terméket, és már nem érnek rá vele foglalkozni, mint a Open Atrium például, meg a Panoply, mert már őket nem izgatja, vagy nincs rá kapacitás, és akkor ott állsz egy ilyen nehezen testre szabható, nehezen upgrade-elhető cucc, amivel már senki nem foglalkozik. De egy olyan core, ami security. Borzalmas, igen. Szóval igazából ezek a problémák, hogy ez egy site szintű dolog, ez egy termék, amit termékként kéne támogatni, de sokan nem támogatnak, emiatt így bezárt téged ebbe. Le lehet telepíteni 10.3-as Drupal óta, de csak akkor, hogyha már minden dependency-ét letelepítetted, szóval azért az nem olyan egyszerű. Nem lehet egymásból származtatni disztribúciókat, tehát hogyha van egy, mit tudom én, a Panoply, abból nem tudsz leszármaztatni egy specializált Panopolyt, ez nem lehetséges. Nem lehet egyszerre több disztribúciót felrakni, tehát hogyha te Commerce Kickstartot meg Open Social-t akarsz egyszerre, azt nem lehet. Szóval ezek elég nagy problémák. De leginkább a felhasználók szempontjából az, hogy hát az a gond, hogy általában, hogy több irányból, hogy az a kérdés, hogy ez egy általános mindennapos dolog-e, hogy származtatni akarsz, vagy egyszerre többet használni. Nagyon gyakori ez. Nálunk az Acquiennel az Adam Hönig hónapokat dolgozott az Inheritance-en a Lightning miatt, hogy lehessen olyan distrókat csinálni, hogy Lightning decoupled, meg nem tudom, tehát hogy van egy alaprendszered, aminek változatait szerették volna megcsinálni az ügyfelek számára, mert erre nálunk volt igény, olyan ügyfélméret skála volt, hogy erre volt igény, meg hát arra is van, hogy egyszerre legyen, mit tudom én, egy nem tudom, média oldalad, meg egy webshopod egyszerre, ez egy tök általános igény, ez nagyon sok Drupal oldalon van.
És sokkal egyszerűbb elkezdeni, hogyha nem neked kell összerakni, meg elolvasni abból. De hogyha valakinek van erre igénye, akkor a receptek azok nem csak ezt oldják meg, hanem a többi problémát is, ami a disztribúciókkal volt. Szóval az egyik az, hogy ez nem csak site szinten működik, hanem feature szinten is működik, tehát hogy nem csak az egész site-t tudsz egy receptből telepíteni, hanem kisebb feature-öket is. A támogatása az úgy oldódik meg, hogy nem oldódik meg, mert azt mondja, hogy ez csak egy kiindulási pont a recept, tehát ez igazából olyan, mintha te végigkattingattad volna azt, amit a recept megcsinál, és innentől kezdve az a te weboldalad, úgyhogy innentől kezdve, aki csinálta a receptet, az széttárja a kezét, és azt mondja, hogy hát innentől te menedzseled ezt a dolgot, aminek ugye az az előnye, hogy tudod upgrade-elni egyenként a dolgokat, mert innentől kezdve nincsenek bezárva abba a dependency hálóba, amit a recept készítője akar. Az a hátránya, hogy tényleg neked kell upgrade-elni, mert más nem fogja helyetted, de ugye a disztribúcióknál ez legtöbbször eléggé lefutott a sínről, tehát hogy ők sem csinálták meg. Úgyhogy igazából nem segített rajtad az, hogy valaki elvileg megcsinálta volna. Nincsen ilyen bezárás a lock-in a recepteknél, mert nem marad feltelepítve a recept a weboldalon, tehát ez így lefuttatja azokat a lépéseket, amiket leír, és utána nincs a weboldalon többet, és lehet egymásból leszármaztatni, tehát egy recept az függhet más receptektől, és akkor lefuttatja sorban az összeset, meg lehet egymás után több receptet is alkalmazni, úgyhogy lehet egy webshop recept is, meg egy blog recept is, mind a kettő használható együtt. Szóval ez igazából megoldja az összes eddigi problémát a disztribúciókkal. Úgyhogy igen? Mondjad. Kihangosítom ide. Jubilálni, hogy egy jó szoftvernél a Loki. Azt mondja a PP, hogy miért mondom azt, hogy az open source szoftvernél a lock-in előfordul. A lock-in itt úgy értelmezném a lock-int, hogy irreálisan nagy erőfordul. Tehát ez a gazdasági totálkár kategória, tehát hogy irreális mennyiségű erőforrás szükséges ahhoz, hogy onnan kiussál. Ki lehet jutni, például lehet egy ilyen, igen, tehát hogy irreálisan drága ellentétben a receptekkel. Szóval ez a update-elt Drupal modell, hogy van a Drupal Core, ami biztosítja ezt a recept API-t, és akkor vannak a receptek, amik lehet, hogy csak a Drupal Core-ra épülnek, lehet, hogy a modulokra is épülnek. És akkor van a site szintű recept, amit site template-nek hívunk, ezt a tavaly ősszel vezette be a Dries, ami annyival több ezeknél a recepteknél, hogy ugye vannak a feature-ok, ezek a képességek, amiket tartalmaz, de itt úgy gondoljuk, hogy ennek akkor van értelme, hogyha ennek van egy saját megjelenése, meg van benne releváns mintatartalom, ami azokhoz a funkciókhoz tartozik, tehát hogyha ez egy blog, akkor vannak benne blogok, hogyha ez egy receptszite, akkor vannak benne receptek, és a végképp update-elt komplet modell pedig így néz ki, hogy aki kipróbálta a Drupal CMS 8 hétnél régebben, az a site template-ekkel nem találkozott még, mert ez 8 hete kb. Vezettük be érdemi szinten, hanem csak a Drupal CMS-nek egy korábbi változatával találkozott. Most ez úgy van szétválasztva itt a felelősség, hogy a Drupal CMS az igazából egy ilyen megemelt képességszintű CMS rendszer a Drupal Core-hoz képest. Ettől tud majd a Drupal Core Small Core lenni, és onnan ki tudunk gyomlálni egy csomó mindent, ami ide bekerül. És a site template az viszont az, ami már konkrét célokra készül el. És akkor itt jön be az, hogy micsoda. Tehát akkor a Drupal Core lesz az a platform, ami a nagy testre szabást igénylő megoldásokhoz készül. A Drupal CMS az, ami a tartalomkezelésben egy ilyen megemelt funkcionalitást nyújt, és a site template az pedig ez a Lego készlet, amiben van egy recept, hogy kell összeállítani ezt a készletet, és ezt a dolgot meg lehet belőle csinálni, ami úgy néz ki, és ezt a konkrét receptet valósítja meg, de ez nem azt jelenti, hogy ebből nem lehetne mást is összerakni, szétszedni és más készletekben felhasználni, vagy tovább fejleszteni és dolgokat hozzárakni. Igen. írógyáratról dolgozott, és azokat az alapkészeket írta. Rózsi néni hazalopta az alkatrészeket, és mindig tank jött ki belőle. De itt nem mindig tank fog kijönni,
bár én csak ezt az egy készletet hoztam, de Athénban a Star, vagy mi a Space Shuttle-t használtam egyébként, ami már nem kapható, azért nem tudtam azt hozni, mert a Space Shuttle készlet, ami még ennél is olcsóbb egyébként, de sokkal sokoldalúbb, abban 3 különböző dolgot össze lehet rakni ebből a készletből, ez egy jobb példa volt, de hát ez van. És hogyha most megnézitek a Drupal CMS-t, akkor az inkább így néz ki jelenleg, vagy nem inkább, hanem így néz ki. Ez a Drupal Forge, ahol ezt tök egyszerűen ki lehet próbálni egy pillanat alatt, semmit nem kell feltelepíteni, rákattintasz, és akkor kapsz egy ilyen telepítőt, és ugye a Drupal CMS-nek a telepítője az ilyen dizájnos, megadod a site name-et, és most már itt egy site template szelektor van, amiben egy csomó site template van ez a blank meg a starter, de vannak mindenféle non-profit site template-ek, meg iskola, meg healthcare, meg nem tudom, mindenféle lokális kormányzati template, van $899 egy fizetős template is, amit itt meg is lehet venni, ki lehet fizetni, és be lehet írni a license keyt, és fel lehet telepíteni innen a böngészőből. És ha kiválasztottad ezt a template-et, akkor ez innen szépen fel fog települni. Addig a PP kérdez valamit. Ugye ez így a Drupal, hogy ezt kipróbálom. Ez maga a Drupal CMS maga. Nem, ez maga a Drupal CMS, ha letöltöd, így működik a saját gépeden. Van egy desktop app, amit le lehet tölteni, az is ugyanígy működik, egy Drupal CMS desktop app. Pont ugyanígy működik. Tehát ez a Drupal CMS installer, ebből a Drupal Forge semmit nem adott hozzá. Ez most a Haven nevű site template, ami egy non-profit site template, ebben van egy pár ilyen oldal, Drupal Canvas-szel működik, és akkor ez most ugye így néz ki az új navigációs toolbarral, meg a új admin theme-mel, meg minden ilyesmivel a backenden, egy ilyen dashboard, és akkor megnézed a frontendet, ez egy ilyen komplet weboldal, non-profitoknak, ami konkrétan egy ilyen climate justice non-profit akar lenni, globális kihívásokkal küzd, és konkrétan Canvas-szal működik, ami úgy néz ki, hogy ott az edit gomb, megnyomod az edit gombot, és akkor itt vagy a Canvasban, ami mindenféle komponensekből áll, és akkor ki tudod választani a komponenseket, amit szeretnél szerkeszteni. Mondjuk itt a, nem tudom, melyik Tackling Global Challenges-t fogom kiválasztani, és akkor átírom az R-values-t arra, hogy learn more, ha minden igaz, azt ott kiválasztom, átírom, elmentem, és akkor ez. Tehát ez a alapértelmezett élmény annak, aki ma a Drupal CMS letölti és kipróbálja, így működik a Drupal CMS, a telepítőtől kezdve. Mindent a böngészőből ezt így végig tudod csinálni. Ott a Responsive Preview beépítve, ami, mint mondtam, minden konkurensünkben megtalálható. A Drupal Core-ba soha nem került be, de a Canvasban természetesen benne van. Ez nagyon vicces, így utólag, hogy egy évet dolgoztunk az, hogy bekerült a Core-ba, de nem került. Nem is fog. Vannak ajánlott bővítményei ennek a template-nek, tehát itt például kommunikálni akarsz a támogatóiddal, vagy adományokat akarsz gyűjteni, erre vannak ajánlott bővítmények, amik receptek szintén egyébként, akkor előre beállított modulok, tehát a Stripe-ot innen fel tudod telepíteni, és hogyha még azon túl is akarsz menni, akkor pedig itt ez a Project Browser, amiből szintén itt a böngészőből fel tudsz telepíteni bármilyen kiegészítőt, anélkül, hogy minden menni. Az ajánlott kiegészítők azok ilyen receptek, a Project Browser meg itt van. Tehát ez az alapértelmezett működés a Drupal CMS-nek, ami most az új felhasználók látnak. És erre mondjuk azt, hogy ez mindennél könnyebben elkezdhető, de ugyanakkor fontosnak tartjuk azt fenntartani, hogy ez továbbra is kinőhetetlen, mert ugye most van a Drupal Core, ami az a platform, amivel a nagy testre szabási igényű dolgokat lehet csinálni, és ugye régen, vagy az elején, amikor volt a Drupal Core, akkor ezt úgy használtuk, hogy hozzáadtuk az egyedi kódot, és akkor jó volt, és működött, és akkor utána kialakult a Contrib, ami meglévő modulok voltak, és ezt hozzá tudtuk rakni. És most már vannak ezek a receptek, amik beállítják ezeket a contribokat saját igényeink szerint. Mondjuk a Stripe recept az úgy működik, hogy a Stripe modult fogja, és csinál neki egy ilyen Canvas komponenst, amit be tudsz húzni a Canvasba, és onnantól kezdve működik. Tehát ezt a Stripe modult konfigurálja a CMS számára. És most ott azok a következő lépések, hogy beraktuk ezt a Drupal CMS-t, ami egy ilyen megemelt funkcionalitás, meg a site template-eket, amik konkrétan előre konfigurálják a megadott
funkció szerint ezeket a dolgokat, és ezen felül vannak az ajánlott receptek, amik még mindig ennek a funkcionalitásnak a kiterjesztésére ajánlunk fel, hogy ne kéne több ezer modulból kiválasztani, hogy tudok én adományokat gyűjteni az én non-profit weboldalam számára. Szóval most, aki a Drupal-al kezd, annak a Drupal orgon, a Drupal CMS toljuk, mint elsődleges dolog. Ezt letölti, akár a desktop appot, akár Composerre a kódot, és amikor feltelepíti, akkor onnantól kezdve ezek közül a site template-ek közül válogat, és ezt kapja meg, ami már össze van állítva, és nagyon könnyen testre szabható és bővíthető. Ez az új Drupal élmény, így néz ki a Drupal CMS maga belülről. Tehát vannak ezek a receptek, hogy van benne ez a CMS Starter recept, ami a többi receptre épül, a CMS Admin UI, meg az Anti-Spam, meg a nem tudom, Privacy Basic, meg ilyesmi. És olyan receptekre is épül, ami nem is a Drupal CMS-ben van, például az Easy Email recept, ez egy ilyen contrib recept, ami még egyébként a Symfony Mailer modulra épül, és még 3 másik receptre. Szóval ez egy ilyen fas struktúrában van. És itt az is le van dokumentálva, hogy milyen egyéb modulokat használ. Ez a Mercury nevű komponens készlet az, amit alapból a Drupal CMS használ, és ez biztosítja ezeket a komponenseket, amire a legtöbb Drupal CMS site template épül, de ez nem kötelező, hogy arra épüljön mindegyik site template. Szóval ez a Drupal CMS alap, és aki ennél nem tudom, igen? Mondjad, persze, kérdezzél. Jó, nekem ez homályos, tehát hogy vannak ezekkel a site template-ekkel, hogyha csak nézegettük, nem használjuk a Canvas, se ezeket a site template-eket is így nézegettel, tehát hogy nyilván custom design kell építenünk a ügyfélprojektjeinkhez, akkor ez a site template, meg az, hogy a Mercury-re épül, meg a Canvas-ra épül, ez mennyire köt meg olyan szempontból, hogy azt a nem tudom, frontend logikát kell követni, amiben ez van. Tehát, hogy akkor ez most úgy kell felfogni, mint hogyha lenne egy base team, csak most értem, hogy Canvas-os minden, de úgy kell felfogni, hogy lenne egy base team, azt kötelező használni ahhoz, hogy a benefitek meglegyenek abból, hogy ezt le tudjuk húzni, hogy ez vagy ha a saját fejünk szerint nulláról akarunk építkezni, akkor nem fogjuk tudni ilyen egyszerűen behúzni ezeket a dolgokat gyakorlatilag, vagy hogy mennyire? Igazából semmi sem kötelező ezek közül egyébként. Tehát ez a Mercury theme, ez egy ilyen komponensrendszer, amiben vannak ilyen komponensek, előre meg vannak csinálva ezek a komponensek, amiket fel tudsz használni, van benne hero, meg card, meg nem tudom, mindenféle ilyen testimonial, meg mindenféle ilyen cucc. És azt is lehet, hogy ezt választod, és ebből épülsz tovább. Az is lehet, hogy te nem a Mercury-t választod, hanem valamilyen más komponensrendszert használsz. Tehát a Canvas az mindenféle komponensrendszerrel együtt tud működni. Az is lehet, hogy nem Canvas-t választasz, hanem még azon kívül választasz valamit, mert van a Display Builder, meg egy pár ilyen más cucc, ami ugyanilyen komponensekkel tud működni, akár ugyanezekkel a komponensekkel is. Tehát, hogy ezek választhatóak, de azok a site template-ek, amik most a Drupal CMS-hez készültek, azok ezzel a Mercury-val készültek, tehát hogyha ezt meg akarod nézni, akkor ez a Mercury demo az, amit a legjobban lehet nézni azt, hogy milyen komponensekből áll, most visszalépett, de a Mercury demo-ból tudod ezt a legegyszerűbben megnézni. A legjobb site template, ami most van, szerintem, az a Haven egyébként, ez a legújabb, a Drupal CMS-hez, ez, amit az előbb mutattam, ez is Mercury-ból van. Tehát ez tök másképp néz ki, de ugyanúgy a Mercury-re épül, de a legtöbb másik site template is erre épül, nem mindegyik. De a Mercury-re, de többen vannak, amik arra épülnek. Szóval nem kötelező arra építeni a saját megvalósításaidat, site template-et sem kötelező csinálni, Mercury-t sem kötelező használni, még Canvas sem kötelező használni. Most ugye a Drupal orgon ez úgy néz ki, hogy van egy marketplace, amit nem csak a Drupal CMS installerből látod, hanem itt is, nem tudom, hogy ez már oda fog-e vezetni, de valószínűleg túl egyszerű lenne, hogyha oda vezetne. Nem tudom, miért nem. Node 54. Ha be, nyilván tudom.
Jesszus. Hát, igen. Nem, fogalmam sincs, hogy hova lett, pedig alapból itt kéne, lehet, hogy alapból itt kéne lennie, de nem tudom, hogy miért nincs itt. Én gőzöm sincs. Azt az embert látjuk, hogy napi 8 órában ezt az oldalt. Én nem, ezt az oldalt nem, egyébként ezt az oldalt nem. A Marketplace-re gondolok, csak ugye most hát nem itt kéne lennie, de mindegy, nem tudom, hogy miért itt van. De ez a Drupal.org Marketplace, ahol ugye jobban meg tudjátok nézni, hogy melyik hogy néz ki. Például a Meridian az egyáltalán nem a Mercury-ra épül, hanem ők csináltak egy saját base theme-et a DripYard-nál, ami nagyon profi egyébként, ajánlom figyelmetekbe. Nem open source. A Meridian-nál? Hát szolgáltatást veszel, azokat a dolgokat veszed meg, ami nem a GPL-nel nem kapcsolható össze. A DripYard adja a szolgáltatást, azt a DripYard-tal veszed meg. Ez a Marketplace, ez csak egy ilyen közvetítő tette a DripYard-tal. Ezt itt ide mész, akkor a DripYard-tal fogod megvenni. Jó, csak hogy ha valaki most itt azt gondolna, hogy gyorsan csinál egy ilyet, fölteszik, akkor a Drupal ez nem oldja meg neki azt, hogy most ők nem adnak neked e-commerce-t, hanem te a saját e-commerce-et adod, ami lehet egy tök egyszerű Stripe felület. Viszont a DripYard az teljesen megoldotta ezt a private packages-t, hogy amikor a Drupal CMS installerbe beírod a kódot, akkor a Composerrel le tudja tölteni egy privát repóból a kód alapján a Drupal CMS önmagában. Tehát, hogy nem kell semmilyen extra cucc ebből. De ez a fizetős, egyetlen fizetős van, ez a DripYard, de ez egyébként fantasztikus. De ez változni fog, mert úgy láttam, hogy most középletek valami laposztat, hogy szeretnénk ezt bővíteni. Igen, meg hát a DripYard is szeretné, de hát ez az ő üzleti sikereken is múlik, hogy ez mennyire működik. De ez tényleg nagyon, nagyon jól ki van találva, ez az ő template-jük, nagyon profi működik, nagyon jól ki vannak találva. Tök jó a responsív, meg dark mode van benne, meg minden, amit akarsz. De térjünk ide vissza. Szóval ez maga a Drupal CMS, ez nem egy site template, de erre lehet akár egy decoupled site template-et is építeni. Tehát például van a Drupal CMS a Lupus decoupled-el, ami egy decoupled site template, ami Canvas-szal működik, Drupal Canvas-szal működik, vizuálisan össze tudod dobálni a komponenseket, de ez egy decoupled cucc. Tehát, hogy a backend teljesen szét van választva a frontendtől, mert a Canvas azt támogatja azt is, hogy JavaScriptben legyenek megírva a komponenseid, nem kell ennek PHP komponensnek lennie, és ezt a Lupus decoupled distro ezt tök jól megoldotta. Szóval ez például egy olyan, amit érdemes megnézni, hogyha valaki az iránt érdeklődik. Volt erről egy session a DevDays-en, nincsen felvéve sajnos, de reméljük, hogy majd lesz róla további felvétel. Hogyha valaki site template-et szeretne csinálni, vagy érdekli, hogy készül egy ilyen site template, akkor van egy site template starter kit, amiben az a nagyon menő, hogy ebben van egy Drush parancs, hogy site export, ami generál neked egy site template-et, szóval összekattingatod a site template-et a user interface-en, és a Drush site export az úgy, ahogy van, ki tudja exportálni az összes configot a képekkel, meg a Canvas oldalakkal, meg mindennel egy mappába, és az egy site template, amit bárki fel tud telepíteni onnantól kezdve. Úgyhogy ez a legno-code-abb site template generáló megoldásunk jelenleg. Egyébként voltak olyan site template-ek a Marketplace-en, amik ezzel készültek, hogy megcsinálták nem tudom mivel, és aztán a site exporttal kiexportálták, és aztán kigyomlálták belőle, ami nem tetszett, és azóta ott van a Marketplace-en. Ez így van, 20 évvel ezelőtt is le tudtad ezt kopizni, betölteni egy új helyre,
Ez attól jobb, hogy ezek azért a receptek azok sokkal jobban olvashatóak, hogy mi történik benne. Attól is jobb, hogy több ilyet tudsz egymás után feltelepíteni, attól is jobb, hogy ezek egymásból is tudnak származni, ellenben a database dumpokkal. Abból is jobb, hogy ennek most már van egy disztribúciós rendszer a Drupal orgon, tehát ott ezeket a recepteket fel tudod tölteni, ellenben a database dumpokkal. Attól is jobb, hogy ami a marketplace-be bekerül, az a CMS telepítőbe is így bekerül, és az egész egy user interface-t kapott, amivel ez nagyon gyorsan alkalmazható, és nem kell a háttérrendszerben mókolnod ezekkel a dumpokkal. Szóval készült hozzá egy ilyen infrastruktúra igazából, amivel így lehet állítani, és lehet telepíteni. Úgyhogy ezek után az a kérdés, hogy mi lesz a Drupal core-ral, hogyha már megvan ez a mindennél könnyebb elkezdeni, de szeretnénk ezt a könnyű legyen továbbra is fejleszteni, tehát hogy ne lehessen kinőni ezt a dolgot, ne ragadjunk bele ebbe, hogy vannak ezek a dolgok. Itt akkor az a kérdés, hogy mi történik a disztribúciókkal, vagy az install profilokkal. Van az Umami, nem tudom, az Umami bárki találkozott vele, ez egy Drupal core demo. Ez egy site template kéne, hogy legyen, mert ez egy food blog, ami a Drupal core-ban van receptekkel. Nagyon jól néz ki, szerintem, még mai napig. Egyesek szerint elavult, de szerintem még mindig a mai napig jól néz ki a Drupal összes többi részéhez képest. És konkrét emberek konkrétan megfőzték a kajákat, és levideózták, és lefotózták. Szóval van egy ilyen szentimentális értéke is. Ebből egy site template-et kéne csinálni, amit ugyanúgy hozzáférhetővé kéne tenni a Drupal CMS-ben. Én ezt felvetettem, de még a AI-n kívül senki nem vállalta ezt el. AI-val már legalább 3 készült ebből. Egyik sem lett osztatlan siker, de emberek ezt még nem csinálták meg. Igen, a receptoldalakból. Ez egy receptoldal, amiből receptek segítségével kéne csinálni valamit. És ezen kívül van a core-ban a minimál meg a standard, ami ugye tök confusing, mert a standard az egy ilyen blogszerű dolog, amiben vannak article-ök, meg van egy lista, meg egy RSS feed, meg egy kommentelni lehet, meg nem tudom, tehát hogy van egy recent content blokk, meg egy active users blokk, tehát hogy ez egy ilyen blogszerű tudsz, a standard profil, vagy igazából ez egy egyszerű blog. A minimál az egy borzalmasan minimál tudsz, úgyhogy most azon dolgozunk, hogy tudjuk ezeket minél közelebb vinni egymáshoz, vagy leginkább a standardot lebutítani, inkább azt mondanám, mert a minimál az szerintem minimál fog maradni minden jel szerint. Most az a cél, hogy most már az történt meg, hogy az Umamit azt elrejtettük, és ezt nem is lehet látni, amikor telepíted a Drupalt. Még ott van a Drupalban tesztokok miatt, de már nem lehet látni. Ebből a kettőből meg valószínűleg a minimált fogjuk elrejteni, mert azt úgyis Drush-sal fogod feltelepíteni, és mivel már csak a standard marad, ezért nem fog maradni egy ilyen install profil választó, mert nem lesz miből választani. Ami ugye azért cél, mert most már a site template-ek közül kell választani, nem az install profilok közül, és nem lesz ez a confusing kettősség, hogy ez is van, meg az is van, hanem a site template-ekből lehet majd választani. Igen. És lesz ilyen mobil site template? Remélem lesz, igen, ez az új issue az, Nem rossz az, ahol én ezt javasoltam. Szerintem se rossz, csak most az Umamit feltelepíted, akkor az nem, tehát hogy feltelepíted bármelyik site template-et most a Drupal CMS-ből, ott bekattintasz az editbe, és lehet szerkeszteni az oldalt, új oldalakat létrehozni, a komponenseket átrakni, átdizájnolni az elemeket, stb. Ez az Umamiban nem lehetséges. Tehát az Umami a múltban ragadt ebből a szempontból, mert konkrétan a PHP, vagy hát a Twig template-eket kell szerkeszteni, hogy egy testre szabjad, úgyhogy ebből a szempontból is vissza van maradva, úgyhogy ezt kéne a modern időkhöz felhozni, és a meglévő tartalmat beletenni, mert az jó egyébként, csak szerkeszthetővé tenni, arról szól ez az issue. És viszont a standardot meg lejjebb fogjuk butítani, hogy ne legyen ilyen blokkszerű, tehát hogy nem lesz benne ilyen lista front page, meg nem lesz benne article, meg mit tudom én ilyenek, ezen már dolgozunk. De és hogyha van egy decoupled site-od, és az is használtad, akkor is tudnál ilyen site template-eket hozzáadni. Abszolút. Ez a template, ez a Lupus, ez egy decoupled template konkrétan, ami egy decoupled canvasban szerkeszthető decoupled webhely. Át tudod a komponenseket szerkeszteni az ID-ben, be tudod pusholni a canvasba, azok megjelenik, tudod dobálni az oldalra, és teljesen jó decoupled, tehát ez úgy is működik.
standard, senkinek nincs automatikus emlékes fájlőn az. Egy jó Ez pont a Bálint kérdezte meg tőlem, a Kléri Bálint, ahogy a PP mondta az előbb, hogy a standard iránt nincs valami nosztalgia, hogy mindig is ilyen volt a Drupal, de nem volt mindig is ilyen. Hát ez szerintem olyan, mint Magyarország területe, hogy választhatunk egy tetszőleges időpontot a történelemben, hogy mikor volt, és mit szeretnénk vissza, vagy melyik az, ami melyik volt, nem tudom, de ez is olyan, hogy volt, amikor a Bartik smink volt, de már most nem az, tehát hogyha ezt most pont ezt fagyasztanánk be, ami most van, ez egy tetszőlegesen választott időpillanat. Legyen egy story, vagy news, vagy valami, és legyen egy page, ami statikus. Ez a site template-eknek a dolga. Tehát, hogyha egy olyan site template-ed van, amiben sztorira van szükség, abban lesz. De a Drupal korban nem lesz. Nem lesz ilyen. Ez jó irány, csak mondom, hogy romantikusan, tehát ha belegondolok azért olyan dolgot dobunk most ki, ami is a Drupalnak egy saját. Ez mindig is volt, igen, de most a Drupal CMS megadja neked azt, hogy a 10-valahány dolog közül választhassál. Ez nem kérdés, hogy az első volt, hogy kiírtott. Igen. Igen, ma például azon dolgoztam, hogy a front page view-t kiírtsuk a standardból, ami eszméletlen sok tesztet eltör, és akkor elkezded megoldani a teszteket, amik minden front page view-ra épülnek, és így úgyhogy igen. De próbáljunk írtani belőle minden ilyet. És akkor egy ilyen minimális standard lesz szerintem egyébként, tehát a standardnak lesz egy egyszerű változata, amiben lesz navigációs modul, meg modern backend smink lesz, meg lesz benne, mit tudom én, egy-két dolog, de nem lesz annyira minimál, mint a minimál, hogy így feltelepíted, és csak így van minden hányva az oldalra, de tehát, hogy valami használható kiindulópont lesz, de azért egy nagyon lebutított kiindulópont lesz. Ez a terv. Igen, nem biztos, hogy elvesszük az install profil szelektort, mert ha már csak egy marad, akkor igazából magától eltűnik, de van erre is egy issue, hogy elvegyük, dolgoztunk is rajta, de ha ezt is elrejtjük, meg ezt már elrejtettük, akkor emiatt már eltűnik ez a képernyő. De lehet contribban disztribúciót csinálni, továbbra is nem fogjuk letiltani, nem fogjuk kivenni ezt a feature-t, továbbra is lehetséges lesz, és hogyha ezt eltörölnénk, akkor is már készült egy Profile Selector nevű contrib modul, amivel bebizonyítottuk, hogy ha kivesszük ezt a képernyőt a telepítőből, akkor is vissza lehet rakni. Mert van, aki ki van attól, hogy elveszük a régi megszokott feature-öket, ugye? De már valaki megcsinálta. Még ki se vettük, de már valaki megijedt, hogy van ez az issue, és megcsinálta, hogy megbizonyítható, hogy ezt vissza lehet rakni. Akkor is, ha mi kivesszük. Szóval a default installból tervezzük kivenni az article-t és a page-et, tervezzük kikukázni az Olivero-t, mert az Olivero nem annyira testre szabható, mint bármelyik smink, amit az összes site template feltelepít, nem tudsz ilyen dolgokat csinálni benne, úgyhogy egy visszalépés ahhoz képest, amit az összes többi site template csinál. Nem biztos, hogy a Drupal 12-ben ki fogjuk írtani, lehet, csak a 13-ban. De nem lesz a Drupal korban. Az a terve a Drupal korban, hogy semmilyen frontend theme nem lesz, mert úgyis kikukázod, mert az ügyfél mást akar, nem az Olivero-t. Ezért ki fogjuk kukázni a korból, és a te dolgod lesz, hogy válasszál egy frontend sminket, ami decoupled lesz, vagy ilyen Mercury lesz, vagy bármi más, de nem az Olivero nyilván. És akkor van az a stable line, ami ugye egy ilyen base smink, base theme, amit már nagyon régen nem kéne használni, ugye Drupal 9-ben volt legutóbb frissítve. Ennek ugye az volt a célja, hogy minden Drupal új főverzióhoz legyen egy ilyen alapsmink, amit ki tudsz terjeszteni, de aztán létrehoztuk ezt a starter kit theminget, ami igazából elforkolja a sminket, és létrehoz egy másolatot, és azóta ennek nincs értelme, mert nem runtime terjesztett ki a sminket, hanem elforkolod, de még nem vettük ki, a Drupalból ott maradt, de ki fogjuk venni. Egyre több lépést már megcsináltunk ebben, nem lesz már ott, de a starter kit theme, ami ott van, az ott lesz. És ez ugye tartalmazza az összes modulból az összes template-et, és akkor azt elforkolod, akkor igazából mindent te se tudsz szabni a Drupalból, amit csak akarsz. Szóval ez a sminkek meg az alaptartalom területén a terv. Egyébként elérhető lesz, nagyon durva, de elérhető lesz.
Van ez a default admin experience, ami megint nagyon durva, hogy van ez a toolbar modul, ami még mindig ott van a Drupal core-ban, de ki fogjuk venni. Helyette a navigation modul az, ami stabil, amit ugye láttok a Drupal CMS-ben is, ez már stabil, és már ez az alapértelmezés. A Gene admin swinket beraktuk a Drupal core-ba, amit default adminnek hívnak a Drupal core-ban, de ez még nem stabil. Tele van olyan dolgokkal, amik ilyen mindenféle mifigy fenel contribból, ami még benne van a swingben, ezeket ki kell szedni, meg le kell tisztázni, ezen dolgozunk. Cserébe a Claro-t ki szeretnénk venni a Drupal core-ból, de csak akkor tudjuk kivenni, hogyha a Gene stabil lesz, ugye amikor a default-et tudjuk tenni. Szóval már default admin theme-nek hívják, de még nem a default admin theme. És akkor van a shortcut, meg a settings tray, nem tudom, a settings tray-t használta valaki? Bárki, settings tray, fantasztikus, tényleg senki nem használja a settings tray. Aténban se használta senki. Ez egy olyan modul, amivel csak a blokkoknak a beállításait lehet szerkeszteni egy sidebarban, ami így beúszik oldalról, de csak a blokkoknak néhány beállítását. Senki nem használja semmire. Ki fogjuk kukázni. De az a durva például, hogy a Gene-ben van hozzá CSS, meg a Claro-ban is van hozzá CSS, viszont van mind a két swingben egy PHP kód, ami kikapcsolja. De van mind a kettőben hozzá CSS, amire a héten jöttünk rá. Próbáltuk a CSS-t, hogy miért nem megy. És megtaláltuk hozzá a PHP-t, ami kikapcsolja. Ez lehetlen. Na mindegy. Szóval nem működik a settings tray az adminon, de a frontenden sem használja senki. Ki fogjuk kukázni. A shortcutot is ki fogjuk kukázni, ez már majdnem teljesen kész van, hogy kikukázzuk. Ez meg egy ilyen bookmark feature volt a Drupal core-ban, ha bárki nem használta esetleg. Használtuk, és azt A kedvenc modul. A contrib-ban lehet használni, ha valaki contrib-ból akarja. Igen. És de most már csak a shortcut. Már csak a Quick Edit-et kivettük már, a Edit modult is kivettük már, most már csak a Settings Tray maradt ezekből a vizékből. Az, amikor a karakterűző megjelent minden felett, az melyikből? Az a contextual. Az a contextual, az még mindig van, Az nem tűnt el. de ki tudod kapcsolni. Így van. A contextual, igen, na hát nyugodtan. Settings Tray, kuka. Igen, a contextual még nem kapcsolt, de szerintem kifogjuk, mert érdemben az oldalak szerkesztéséhez, vagy a Canvas-on is, vagy a Display Builderbe, vagy akármibe, ott nincs is contextual, ott értelmezhetetlen ez a feature. A backendnek a szerkesztése meg nagyon ritkán van szükség. Az egész contextual oldalak az értelme lényegében a Canvas-szal, meg a Display Builderrel meg fog szűnni. Tehát ez egy jó érv, abszolút, de van még rengeteg, amit már még folyamatban van. Amire rákerül a Odébb ugrik. egy relatív, ami, hogyha kilépsz, nincs ott. És Igen, azt mondja a Vince, hogy a sminkfejlesztésben meg halál a kontextuális. A PP jelentkezett közben. A color-modult tegyétek vissza. Azt is kivettem. A color modul. Kell egy ilyen standard klasszik, tényleg a color modullal, overlay-jel, meg ilyenek. Partikkal, igen. Mondjad. Az a korban, nem, az a korban, ez most minden kor. A navigation a korban van, már benne van, és a toolbar pedig megy ki. De ha bekapcsolod a navigation-t, akkor ugye a toolbar eleve kikapcsolja magát, most úgy van. Magától kikapcsolódik, nem is lehet használni egyszer a kettőt. Tőled is. Úgyhogy ez. És a végső kegyelemdöfés pedig az a terv, hogy annak a kiválasztása, hogy milyen admin theme-et használsz, az a UI, azt is eliminálni szeretnénk. Az, hogy melyik legyen az admin theme, ennek a kiválasztási lehetősége. A UI szeretnénk eliminálni, ez nem azt jelenti, hogy Dashból nem lehet majd átállítani, mert mindent lehet, de a UI nem lesz. Aminek ugye az a célja, hogy ha van egy admin megjelenésünk, amihez dizájnoltunk egy navigation modult, amihez dizájnoltunk egy canvas, és ezeknek egységes vizuális megjelenése van,
akkor ha ebből a háromból elkezded az egyiket kicserélni valami teljesen másra, az nem fog jól kinézni. Itt az a cél, hogy a modulok meg a többi komponens az nagy biztonsággal feltételezhesse azt, hogy ezek a dolgok így néznek ki vizuálisan, és ahhoz képest tudjon igazodni. Ez a cél. Ez egy ilyen üzenet a felhasználóknak, hogy ne cserélgessétek az admin, mert ez jó lesz. Igen, de drásból át tudod állítani, meg kódból, meg bármiből, csak UI nem lesz hozzá. Szerencsétlen user, de ti úgyse a UI-t használjátok erre, úgyhogy titeket ez annyira nem érint. Van egy csomó baseline feature, amit már kihukáztunk. A Drupal 12-ben van, ez a Drupalból Drupalba migráció, ami ugye a régebbi Drupal verzióban az újabbakban migráció, ez a Migrate Drupal, meg a Migrate Drupal UI. Ezt kikukáztuk a Drupal 12-ben, mert nincs benne. Ez az egész Drupalnak a 25%-a volt, vagy valami ilyesmi, az egész Drupal kódnak, nagyon sok kód volt. Iszonyú sokat segít a tesztek futtatásán, meg mindenem, hogy ez már nincs. Úgyhogy akinek ez kell, az a Drupal 11-re frissítsen, és onnan frissítsen majd tovább, mert a Drupal 11 úgyis még évekig támogatva lesz. A kontaktformot már kikukáztuk, használjátok webformot, vagy a kontaktot contribból, mert még mindig ott van. A search az igazából nem igaz, hogy kikukáztuk egyébként, mert ez folyamatban van. Bocsánat, nem igaz? Folyamatban van. Az mindig azt jelenti, hogy Contribba került, igen. Igen. A migrate szerintem nem került contribba, de a kontakt meg a search az igen. Ez a migrate nem. De a konkrét... A migrate alapmodulok azok a Drupal core-ban vannak, tehát ha WordPress-ből akarsz migrálni, az a Drupalban van, meg azok a cél pluginek a Drupalban vannak. Ez, ami kikerült, ez a Drupalból Drupalba migráció, tehát a Drupal 6.7-ből a Drupal 8.9.10.11-ben migráló kód, ez jött ki. Tehát a Drupal 6.7-ből migráló kód került ki. Általában a migrációs modul, az benne van a Drupal 12-ben. A search az folyamatban van, bocsánat. A ban modul kikerült, egy nagyon vicces modul, IP címeket lehet letiltani. Hát, hogyha már eljut a Drupalig valaki, akkor nem abban kell letiltani az IP címet, hanem lehet, hogy a Drupal előtt kell letiltani az IP címeket, amik támadják a weboldalt. Tehát ez már egy meghaladott dolog, hogy ezt a Drupalban oldjuk meg. És akkor a history modul, ami meg ugye azt követte, hogy miket olvastál már el, ez is kikerült, a contribban van ebben is, meg a history is, hogyha valakinek kell. Behalt persze, mert rendkívül elbonyolítja a query-ket a history modul, meg az összes minden linknél meg kellett nézni, hogy már láttad, nem láttad. Akkor a layout feature-ök, ugye, nem tudom, van a tippetek, hogy hány layout megoldás van a Drupalban? Annyi nincs? A Drupal core-ban hány layout megoldás van? Legalább igen. Szóval van a field layout modul, amivel a fieldeket lehet layoutolni, mire senki nem emlékszik, de ez már nincs a Drupal 12-ben, ezzel form layoutokat lehetett szerkeszteni, meg valamennyire display layoutot. Akkor van a layout builder, ami nem a field layout, ezt is szeretnénk kivenni a Drupal core-ból. Ezzel az az aprócska probléma, hogy a navigation modul azt használja, mert mielőtt berakták, kitalálták, hogy ha már van layout builder, akkor használjuk, de utána kitalálták, hogy mégsem lesz layout builder, most vissza kell csinálni ezt a dolgot. De hát ezen dolgozunk, és remélhetőleg aztán nem lesz a Drupal core-ban layout builder, de contribban lesz, onnan lehet használni. És akkor van a block UI, ami ugye szintén egy layout feature a Drupal core-ban, amit szintén szeretnénk kivenni a Drupal core-ból, mert hogyha a frontend szájtokon úgyis vagy Canvas használsz, vagy display buildert, vagy layout buildert, vagy jó, ég tudja mit, panelzt, mindegy, amit szeretnél, akkor nem a block UI-t fogod használni, tehát hogy általában nem azt választják az emberek, hogy a block UI-jal kezeljék az oldalakat, hanem valami mást. Az admin felületen meg annyira kevés testszabásra van szüksége, hogy a kontextuál modulnál említettük, hogy ott viszont meg tudjuk oldani azt, hogy legyen egy nagyon egyszerű megoldás arra, hogy az ilyen drásból, meg kódból, meg ilyenekből testre szabható legyen, mondjuk lesz egy YAML file, hogy ezek a blokkok vannak egymás után ezekben a régiókban, és az megjelenik az admin felületen, és akkor azt mondjuk configból lehet update-elni, vagy amit akarsz, de ez nem kell egy UI. Úgyhogy ez a terv, hogy nem lesz block UI, és akkor az összes ilyen UI cucc ki kell a Drupal core-ból, és akkor te döntheted el, hogy Canvas használsz, vagy layout builder használsz, vagy block UI-t használsz, vagy bármi mást. PP-nek kérdése van. Ugye, valamikor a fieldeket hozzuk
formbeállítások, beállítások és külön diszpléket lehet létrehozni. Ugye ez is kerül. Van egy ilyen része a fieldeknél, hogy manage display, azzal is, ezt most nem raktam ebbe bele, de arra is van egy külön isunk, hogy mit kezdünk a manage display-jel, mert ott csak sorrendbe lehet rakni a fieldeket, de layoutot nem lehet csinálni. A Canvas az például felül lehet bírálni egyes manage displayeket, és aztán a Canvasban megcsinálni a layoutot ahhoz a manage displayhez. Tehát azt mondhatod, hogy ezt a view módot, ezt Canvasban szeretném kezelni, be lehet állítani, és akkor a Canvasban meg be tudod dobálni a fieldeket egy akármilyen layoutba, és át tudod menteni azt a view display-t ahhoz, de külön létre kell hoznod a display-t a backenden, a hagyományos backenden, és utána megjelenik a Canvasban, és a Canvasban meg tudod szerkeszteni, ez nagyon nyögvenyelős, nem így lesz a jövőben, de erre még nincsen kész terv, pontosan hogy lesz. Ez a display, ugye ez azt is szolgálja, hogy a search, a hívodik elővel. Igen. Most onnan leszednéd a sorrendezést, akkor már... Igen, azért van most úgy megoldva, hogy a view módonként lehet kiválasztani, hogy melyik view módokat kezeli mondjuk a Canvas, és akkor a frontendnek szánt view módokat beállítod, hogy azt a Canvas-szal állítod elő, és akkor ott úgy azt tudod szerkeszteni. Hogy? Hát nem tudom erről, hogy pontosan mi lesz, elkezdtünk erről beszélni, de ezek ilyen nagyobb ívű problémák, amikkel előbb szeretnénk foglalkozni, de ez is része egyébként a tervnek, csak nem raktam ide föl. Erről is beszéltünk, meg arra is van is, hogy a manage display, amit kezdjünk. Vince. A display módok, Az a negyedik. ugyanaz, Igen. és a display módokhoz a field UI most nem tudom. Igen, Field UI, igen. Ez a field layout. Nem, a Field Layout az egy másik cucc. Ez nem a Field UI. Ez egy ilyen experimentál modul volt, sosem lett stabil, és ez volt arra jó, hogy a mindenféle, nem tudom, a form layoutba lehetett ilyen táblázatba rakni a dolgokat, még mint a Node formban, meg ilyenek. Valójában a korban lévő field UI, Az még megvan. meg a field group-val még igazából összetudtuk ezt a... Az a használható még, igen, a Field UI az benne van, meg a manage display is, igen. Majd, hogyha ezután érdekel valakit, megmutatom szívesen, hogy most hogy működik a Canvas-szal a cucc. Már nincs olyan sok, eskü, mennyi 6 szlájdon van, nem sok. A korban még ez a teljesítménynövelés van, amire nagyon rákattantak az emberek, szerintem fantasztik. Itt ez a 11.4-esnek a dev verziója. Tehát, hogyha ez az Umami-val nézzük a performance improvementet, mert ez egy a legadvancedebb sidebuild, ami a korban elérhető, mondjuk így elegánsan, szóval mondjuk a 11-es Drupalban mondjuk 529 cache get van az Umami frontpage-en, ugyanez a mostani 11.4 devben már jóval kevesebb, mint fele annyi, de ugyanez a query számában is ugyanígy megyünk lefelé, és a query-knál, meg a cache setekben, meg még a cache tag használatban is. Szóval ez ilyen 50%-os teljesítmény javítás, és erről írtunk itt egy blogposztot, akkor még csak ilyen, ez ilyen 30% körül volt, és azóta még ennél is jobb. Szóval, hogy nagyon rámentek most erre, hogy minden szuper performance legyen, és ez nem feature-ök elvételével történik egyébként, hanem ez anélkül, tehát hogy ez ugyanaz a feature setnek a mérése ezekben a verziókban. Úgyhogy szerintem ez tök jó. Itt ebbe le van írva, vannak olyan queryk, amiket egybe hajtanak végre, például ahelyett, hogy különböző querykben hajtanak végre. Meg volt olyan cache-sel cucc, amiről kiderült, hogy jobb, ha nem cache-eljük, mint a cache-eljük. De itt van egy blogposztunk a 11.3-asról, amiben egy csomó minden le van írva. Külön egy blogposztunk volt erről, hogy milyen jó a teljesítmény, mert ez érdemes. És közben van egy csomó ilyen belsős API, amit modernizálunk. Van ez a modul hookból hook, ezt mondom, hogy Athénban adtam elő, ott volt elő egy előadás. Van róla felvétel. Mondd. Egyébként a cache, a szükséges cache méret is potenciálisan csökkent, tehát mondjuk így kevesebben borják el majd a Redis valkinek. Van olyan, ahol csökkent, nem biztos, hogy mindenhol csökkent, például a Panta local cache szerintem nem csökkent, mert arról beszélgettem a cache-sel, hogy
ott pont az segített a teljesítménynövelésben, hogyha vesztették a cache méretet, mert a string méret alapján volt cache-elve, de nem tudom neked most ezt így megmondani kívülről, szerintem nem mindenhol, de van, ahol csökkent. Jó, mert ugye, ahol van kontrollunk, ott semmi gond, mert eddig is az volt, hogy akkor sok ramot, ha regisztrál, az jó. De ugye van, ahol nem lehet, mert mondjuk a Pantheon ilyen és ilyen csomagja van, Igen. csak fél giga, egy viccesen kicsi rész van, és akkor ott nem mindegy, hogy hányszor dobjanak ki belőle. Dobja ki a cache-ből, igen. Szóval... De 2 giga PHP memory limit ez gyors. Szóval ez pont egy olyan dolog, amit a Drupal folyamatos frissítésével így magatoktól tudtok hasznosítani, szóval ezt érdemes. És itt ez a poszt egyébként, ez linkel a Birdie-nek, a Sasha Grossenbachernek egy contribos posztjára, aki a Paragraphs modulnak a maintainere, hogy a Paragraphs modulnak még ennél sokkal nagyobb teljesítménynövekedése volt a 11.3-ban. Szóval ez csak a core-nak a teljesítménynövekedése. A Paragraphs-ban ezeknek a technikáknak a használatával, amit a core-ban használtunk, még ennél is jobb növekedéseket ért el. Úgyhogy ha valaki azt használja a projektben, amit szerintem a OneX-nél például elég sokat használnak, akkor mindenképpen érdemes a 11.3-asig frissíteni, mennyire lehet, mert... És akkor ne csak a kód, hanem a paragrafot. Igen, ha olvassátok el, itt be van linkelve a Birdie-nek a posztja, nagyon jó. Úgyhogy érdemes. Mert ők külön dolgoztak a Core Performance-on felül a Paragraphs-on is, tehát egy részben a Core segített a Paragraphs-nak magában, részben meg a Paragraphs új sebesség növekedéseket ért el. És akkor van egy csomó ilyen API cleanup, ami ugye a fejlesztőknek kedvez, szóval vannak ezek a hookok, amiből classok lettek, amik ilyen annotation-nel vannak ellátva. Erről van egy felvétel, mert ez session volt, érdemes megnézni. Dolgoznak a tranzakciós, ez a hook e-mailnek a frissítésén. Dolgoznak ezerrel azon, hogy a modul kiterjesztés szintén kuka legyen, ez a klasszik Drupal következő sírköve, vagy nem tudom, hogy már nem lesz modul kiterjesztés. A theme kiterjesztés, ez konkrétan már nincs. Tehát korban nincsen theme kiterjesztésű fájl, azt hiszem, vagy csak tesztben van, és a modul kiterjesztés az a 4 vagy 5 modulban van már csak. Nagyon dolgoznak rajta, úgyhogy ez örvendetes lesz. Ezen kívül, amin dolgoznak, ez csak egy terv, ez a natív command line interface, amit maga a Drush fejlesztője kezdeményezett, és ő vezeti ezt, szóval ez nem arról van szó, hogy a Drushnak valami konkurenciája lenne, hanem ő azt mondta, hogy nyugdíjba szeretne vonulni. 1. 2. A command line interfészeknek ugye óriási reneszánsza van, a Claude alapján ugye mindenki command line-t akar, az LLM-ek imádják a command line interfészeket, olcsóbb a command line interfészt használni, mint az MCP-t, mert kevesebb tokent kell hozzá használni, szóval minden szempontból jobb command line interfésznek lenni, mint másnak, úgyhogy most óriási érdeklődés van arra, hogy Drush legyen a core-ban, nem biztos, hogy Drushnak fogják hívni, de hogy abból indul ki, az a Drushnak igazából a portolás a core, ez egy community initiative, ezerrel megy a munka rajta, és most az összes ilyen okból nagyobb esélye van, mint valaha, hogy ez lesz. A legnagyobb ilyen gát szerintem, ami az összes ilyen tervben van, ez a receptnek a többnyelvűsége. A receptek nem támogatják a többnyelvűséget jelenleg. Nem lehet olyat, hogy ezt a receptet szeretném franciául feltelepíteni, vagy magyarul. Ha az a recept eleve nem magyar, ilyen nincs. Úgyhogy ezen most dolgoznak, de több cég dolgozik rajta, és most próbálunk még pénzt is felhajtani erre, szóval nagyon rajta vagyunk, hogy ez működjön. Amit alkalmazol, az azon a nyelven fog alkalmazódni, amit megírták. Az a magyarul alkalmazódjon egy magyar szájton, vagy ha egy 5 nyelvű szájton alkalmazod, akkor 5 nyelven alkalmazódjon. Tehát, hogy egy nyelven alkalmazódjon, és a fordításokat is töltse be mindenhez, az a cél. Most azon dolgozunk, hogy legalább azon a nyelven tudjad alkalmazni, amilyen a weboldal, mert az 5 nyelven alkalmazás az sokkal bonyolultabb, mint kiderült. Elkezdtük úgy, de aztán rájöttünk, hogy azért ezt kisebb lépésekbe kell csinálni, és most ezen dolgozunk, az a meta erre a célra. Igen, krumpli recept lesz.
Ez még mindig az aténi szlájdom, amit nem frissítettem eléggé, akkor még volt 3 hét, most már nincs. Most már csak 2 nap van, és most 2 nappal a határidő előtt el tudom mondani, hogy ez nem fog megvalósulni. Mert most mutattam meg, hogy mennyi terv van még, amit szeretnénk. Te is egy vitapon ülsz? A Drupal 12-be. Ezért, igen, ma este még. Ezért lesz a legó, ugye? Az éjjel soha nem érhet véget. Kiadja a release-t azért. A 2 napot. Az éjjel soha nem érhet véget. Szóval nem fog megvalósulni a 2 nap múlva ez a béta. Vagy hát nem 2 nap múlva, mert jövő héten kéne megvalósulnia, de hogy úgy, hogy kész van ezen a héten, nem lesz kész. Úgyhogy szeptemberre kell elkészülni a bétával, és decemberben lesz a release. Cserébe a Drupal 11 akkor fog long term support-tál menni, amikor megjelenik a Drupal 12, így egyszerre fognak december elején long term support-tál menni, illetve megjelenni. És így 2028-ig támogatjuk, mert ugye mindig 2 évvel később támogatjuk, mint amikor long term support-tál válik. A long term support